Vannak igazi született gyilkosok. Anatómiájuk, intelligenciájuk és ösztöneik teszik őket félelmetesen hatékony predátorokká. Nincs kegyelem a zsákmánynak. Mi van, ha valamelyikük ránk függ, és mi leszünk a zsákmányai? Megtörtént ez nem is egyszer. Sőt, volt, amelyik több száz embert ölt meg egymaga. Lássuk őket. De előtte jöjjön az intro. Bioport, I love this channel. Beautiful animals, so good. Almost as intelligent as I am. Bioport állattár, állati sorozatgyilkosok. A civilizáció jelenlegi fokán a nagyvárosi dzsungelben ragadtan az ember inkább áhítózik a természet iránt, a nyugalmat és a harmóniát keresve benne. Mi már hajlamosak vagyunk elfelejteni, hogy a természet milyen káros lehet az ember egészségére, elég csak az undorító parazitákra és a katasztrófákra gondolnunk, illetve olyan szereplőkre, amelyek az előbbieknél is nagyobb félelmet keltenek bennünk. Ezek a veszélyes állatok. Annak ellenére, hogy a régmúltban is viszonylag kevés ember halt meg állati támadásban, a pánik hatalmas tud lenni, amit keltenek. Ha az évente állati támadásban meghalt emberek számát nézzük, és nem vesszük bele a betegségek terjesztőjét, akkor a mérges kígyók messze vezetnek évi 80-140 ezer áldozattal. A skorpiókhoz, vízilovakhoz és a krokodilokhoz pár ezer ember halála köthető külön-külön. Krokodízió! A skorpió! A pár százas kategóriába tartoznak az oroszlánok, elefántok és a kutyák, mint az ember legjobb barátai. Segítség! Hagyjatok békét! Jaj, ne! Rohadt kedvetem! Sokan persze a cápákra is gondolnak, de el kell őket keserítenem, évente mindössze kb. 5-10 ember válik az áldozatokká. Az esélye annak, hogy valakit cápatámadás ér, csak 1 a 3,7 millióhoz, míg annak valószínűsége, hogy egy közúti gázolás ér minket, 1 az 500-hoz. A jelen videó témái azonban nem különböző veszélyes állatfajok, hanem egyes sorozatgyilkosok, akik valóságos rémeivé váltak az adott kornak és vidéknek. Már csak azért sem fajokról van szó, mert jelenleg nem él olyan állatfaj, amely kifejezetten embervadászatára specializálódott. Ami talán meglepőnek tűnhet, hiszen sok olyan nagy ragadozó van, amely embernek megfelelő méretű vadakat zsákmányol. Ráadásul olyan paraziták is kialakultak az evolúció során, amelyek kifejezetten emberre álltak rá, ilyen például több tetűfaj, mint a lapos, fej és a ruhatetű. Az állatok egyik legfontosabb létfenntartó tulajdonsága, hogy táplálkoznak. És többnyire azt esszük meg, amit ismerünk. Ez jogos, hiszen számos étel lehet mérgező. Vagy a megszerzése veszélyes folyamat, mert akár vissza is támadhat. Így nem véletlen, hogy még a nagy ragadozók is azt preferálják, amit ismernek. Vagyis többnyire azt, amivel már kölyökkorukban is etette őket az anyuka. Mi emberek ugyan egyénenként elég nyesztettek vagyunk, de szúrós eszközeinkkel csapatban védekezve meglehetősen veszélyes ellenfelek lehetünk már a történelem hajnalán is. Ezért a nagy ragadozók sem keresték a nyílt konfrontációt velünk. Ezért általában inkább elkerülnek minket, így nem is szoknak ránk. Általában. De vannak kivételek. Olyan egyedek, akik rájöttek, hogy vadászhatnak is ránk. Mi lettünk az elsőleges példájuk, és addig gyilkoltak, amíg utol nem érte őket a kétlábú végzetük. Mert a végén mindig eljön a humán bosszú. És vannak más állatok, amelyek nem tápláléknak tekintenek minket, de olyan gyilkos tűkvel támadnak ránk, hogy az vendettának tűnik a fajunk ellen. Talán nem csak tűnik, hanem pontosan az. Ezek a nehéz fiúk is részei a listának. Lássunk is hozzá. Körülbelül az áldozatok száma szerint növekvő sorrendben tárgyalom ki a történelem állati sorozatgyilkosait, az igazi szörnyetegeket így a végére tartogatom. Érdemes kivárni. A Bagradasz folyó szörnye. Kezdjük egy igazi misztikummal, amely egy római rémhistóriából kacsint ránk. Igaz, egy igazi óriás kígyó nem tud kacsintani, de ennyi képzavar engedtessék már meg. A helyszín Kartágó, a mai Tunézia Medjedda folyója, amelyet akkor Bagradasznak neveztek, az év időszámításunk előtt 255.
Már javában folyt az első pun háború, éppen a rómaiak kerültek fölénybe, és Marcus Atilius Regulus vezetésével a légiók már Afrika földjén harcoltak. A punok ellentámadását egy spártai Xantippus vezette, és meg is verte a rómaiakat egy véres csatában az említett folyó mellett. A történetünk viszont nem erről az összecsapásról szól, hanem egy másik ütközetről, amelyet a római legionáriusok vívtak valamivel. Több katonát megölt már a táborra támadó szörny, még szembe tudott vele szállni a hadsereg. Olyan nagy volt, hogy csak ostromgépekkel tudták megsemmisíteni. A győztesek természetesen utána megmérték a vereséget szenvedett ellenséget, annak testhossza 120 római láb volt, ami testvérek között is kb. 37 méter. Reálisabb lett volna 120 római arasz, mert ekkora kígyó biztos nem lehetett, hiába állította Plinius az idősebb, hogy való igaz a történet. 120! A világ leghosszabb ismert kígyója 60 millió éve élt titanobóa volt, amely kb. 15 métert ért el. Kizárt dolog, hogy létezett ennél nagyobb a közelmúltban. Vajon milyen fajba tartozhatott? Afrikában a sziklapiton a leghosszabb kígyó, amely valóban veszélyes lehet az emberre, sőt kifejezetten agresszív természetű, összehasonlítva például a hasonló méretű tigrispitonnal. A hasonló méret 5-6 métert jelent, és bár most csak a Szaharától délre fordul elő, hajdan Észak-Afrikában is élt. Így valószínűleg ő letett a sárkánykígyó kizárásos alapon. A sziklapiton latin neve Piton sebé. Az nehezen hihető, hogy sok embert megevett, mert egy óriás kígyó egy nagyobb zsákmányt 2-3 hétig emészt, sőt utána akár hónapokig sem éhes. Úgy néz ki tehát, hogy a római történetírók tabernákba gyűjtöttek össze az információkat bortól megerett nyelvű légionárusoktól, de valami valóság alapja talán lehetett. Csak nem sok. A Victoria-tó gyilkos vízilova. A nílusi vízilóak kiemelt helyen szerepelnek a leghalálosabb állatok listáján, az emlősök között ők az abszolút csúcstartók, amely nem kis teljesítmény egy növényevőtől. Amely egyáltalán nem békés, nem bízik csupán a hatalmas mérete elrettentő erejében. Egy kifejlett bika akár 3-4 tonna is lehet, és ehhez még hozzá kell képzelni a félelmetes, folyamatosan növő, önérező szemfogait, amelyek 50-70 cm-esek is lehetnek. Vagyis tömör horror, ha egy ilyen vízi terminátor elkezd pikkelni az emberre. A bordjaikat féltő nőstények és a területüket védő hímek hamar támadásba lendülnek, felborogatják a csónakokat és kivégzik a vízbe pottyanókat, de a part mentén, sőt az ültetvényeken piknikezve is támadhatnak, ha zavarban érzik magukat. Nem csoda, hogy időnként felbukkan egy-egy notórius embergyűlölő közöttük. Számos ilyen dühöngő bika emlékezette maradt fenn, de konkrét bizonyíték nem volt, hogy tényleg ugyanaz a víziló követte el a támadásokat. A Victoria-tavi gyilkos nem is olyan régen működött, az 1990-es évek végén fejezte ki irántunk való ellenszenvét a tó északi részén, Ugandában és Kenyában. Bár a közelmúltban történt, kevés az infó róla, csak a szájhagyomány és a helyi sajtó ezeken alapuló hírei őrizték meg az emlékét. Az áldozatainak a számát 10-15 főre becsülik, akik többnyire halászok és a partközeli falba lakók voltak, mert a fenevad estén kilátogatott a szárazföldre is. A beszámolók szerint vadőrök lőtték ki, amit erősít, hogy a támadások egyszerre csak abban maradtak. Miután kevés a megerősített információ, biztosat nem lehet arról tudni, hogy valóban egy-egy vízilós sorozat gyilkolt-e, és nem több vízilótámadás kötött össze az emlékezet. De nem is kizárható, hogy egy olyan víziló, amelynek különösen rossz emlékei voltak az emberekkel, hamar dűlbe gurult. Tehát a sztória a tudja a fene kategóriába tartozik. Osama Bin Laden, az elefánt. A másik hírhedt embergyilkos növényevő, amelyről feltételezhető, hogy szándékosan támad ránk, az az elefánt. Az elefántok értelmi képességéről, memóriájáról és lelkivilágáról nem csak legendák szólnak, tudományosan bizonyított az én tudatuk, hogy felfogják a halált, és az, hogy hosszú ideig emlékeznek a pozitív és negatív élményekre. Az elefántoknak személyisége van. Vannak közöttük épp úgy jó és rossz indulatú, barátságos és ellenségeskedő egyedek. Ahogy olyanok is, amelyek
egyszemélyes bosszú hadjáratba kezdenek az emberekkel szemben. Mert konfliktus helyzet terembőven. Ahogy csökken az elefántok élettere, úgy kerülnek egyre többször összeütközésbe a földművesekkel, nem szólva az orvadászokról és a vadbefogókról. A párzási időszak idején a bikák különösen ingerlékenyek, agyuk szinte fürdik a tesztoszteronban, így egy masztolóbika mellett piknikezni kész öngyilkosság. Elsősorban a sűrűben lakott délkelet-ázsiai térségben tűnnek fel a sorozatgyilkos elefántok. A 20. század elején vált hírhedté a csama és a kalangúr elefánt, amelyek álmafutásának vadászgólyúja vetett véget. Osama Bin Laden a 2000-es évek elejének hírhedt sorozatgyilkosa volt. India Assam tartományában élt, ahol különösen kritikussá vált a természetes élőhelyek zsugorodása. Az elefántok arra kényszerültek, hogy az ültetvényeken és a településeken keressenek élelmet. Ez nyilvánvalóan összeütközésekhez vezetett, és az összeütközések pedig tragédiához. És mint utaltam rá előbb, az elefántok ugyanúgy haragtartók, mint az emberek. Ilyen volt Osama is, aki 2004 és 2006 között működött, és 27 gyilkosságot írtak a számlájára. Mondjuk felmerült, hogy nem is egy elefánt volt, hanem egy teljes terrorista sejt, illetve az is, hogy végül egy vadász nem is őt lőtte agyon, miután a parasztok csapdába ejtettek egy vadtermészetű elefántot. A helyzetet bonyolítja, hogy a helyiek elkezdtek minden olyan elefántot Osama Bin Ladennek nevezni, amely gyilkos álmafutásba kezdett, és ezt a szokásukat azóta is tartják. 2026. januárjában például Jharkhand államban tűnt fel egy agyarú bika, amely 22 embert ölt meg. Az, hogy a végzet egy bosszúálló elefánt képét tölti magára, egyáltalán nem elképzelhetetlen. Pillanat alatt képes megölni egy olyan törékeny lényt, mint az ember, az intelligenciája is megvan ahhoz, hogy kitervelje a támadását. A gyilkos elefántos sztorok így a hihető kategóriába soroltatnak. Ansbach-i farkas. Kevés olyan állat van, amellyel annyira összeforrott a sorsunk, mint a farkas. Ennek eredménye is van, a legjobb állati barátaink, a kutyák. Bocs, Macsek, nem én mondtam. A farkasok maradtak a vad oldalon, de szoros kapcsolatban velünk, amely között még átjárás is volt a képzetünkben, lásd a vérfarkasokat. De most nem ez a téma, hanem az, hogy valóban lettek-e sorozatgyilkosok a farkasok. A középkori irodalma tele van ilyen esetekkel, főleg francia és német földről maradtak fenn ilyen rémhistóriák, amelyek megágyazták az olyan bűbájos meséknek, mint a piroska és a farkas. Egyáltalán veszélyesek a farkasok az emberre? Alapvetően nem. Ha jöttek is a farkasok az ember környékére, inkább a háziállatok miatt tették. Viszont amikor éhínség, járványok és háborúk dúltak, nem ritkán egyszerre, és sok volt a temetetlen vagy alig elkapart halott, legyengült emberek is voltak, kevés háziállat, akkor megszaporodott a farkastámadások száma. Ez történt Soissons környékén is a 9. században, Párizs környékén 1450 körül, és a szovjet Kirov régióban 1944 és 1953 között. Az utóbbi esetben a problémához az vezetett, hogy a vörös hadseregbe bevonult az összes vadász, a II. Világháború alatt vagyunk, elrekvirálták a fegyvereiket is, elszaporodtak a farkasok. Ezzel párhuzamosan pedig csökkent a vad és háziállatok száma a falvak környékén. A farkasok pedig elkezdtek gyerekekre vadászni. Körülbelül 22-31 áldozatuk lehetett. Ahogy helyreállt a rend a háború után, elkezdtek írtó hadjáratot indítani a farkasok ellen, aminek több tízezer farkas esett áldozatául. Nyilván nem csak az emberevők. De térjünk vissza egy igazi oldalsorozatgyilkoshoz. A helyszín Ansbach, Bajorország, 1685. Túl a 30 éves háború borzalmain, amely során a német lakosság 30-40%-a veszett oda. Ekkor még éltek a boszorkány üldözések mágiái, még ha nem is olyan hévvel, mint fél száz évvel előtte. Ekkor kezdte el rémiszteni a városka istenfélő lakosait egy farkas, amely sorra szedte az áldozatait, amelyből több tucatot írtak le az ügy krónikásai. Az emberek meg voltak győződve arról, hogy az előző polgármester a zsarnoki természetű Mihály Light gonosz lelkek öltött testet a farkasban, vagyis egyfajta kora újkori gyurcsányozást olvashatunk a krónikák lapjain. Végül sikerült csapdába ejteni a farkast, a polgárok jól agyon is verték. De nem elégedtek meg ennyivel, a farkas tetemét felöltöztették, sőt emberi hajat is illesztettek rá, hogy minél jobban hasonlítson az előző polgármesterre, mikor kitették közszemlére. Számos farkasos rémhistória és mese fakadt az esetből, amelyek máig élnek, elég csak a farkasemberes horrorfilmekre gondolnunk. A legtöbb farkastámadás oka a veszettség volt. Vajon egy egészséges farka is válhat sorozatgyilkossá?
A példáink azt mutatják, hogy kivételes esetekben igen, de ez a modern korban már nem jellemző, és nem is tud az lenni, olyannyira megritkult a számuk. A jelenkor farkasai menekülnek az ember elől, inkább a félénk viselkedés jellemző rájuk. A régmúltban viszont előfordultak olyan egyedek, amelyek megtanulták, hogy könnyű zsákmány lehet az ember gyereke, akár piroska, akár nem, miután színbakok. Porfíriós, a cet. Bizánc a római birodalom örököseként a 6. században a hatalma csúcsán volt. Első Justinianus volt a császár, tehetséges hadvezérei, köztük a verhetetlen Berizár, Észak-Afrikában és Ibériában is visszaszerezte a római területeket a germán királyságoktól. Bizánc uralta a Földközi-tengert és mellékét, vagy mégse. Egy tengeri szörny szállt szembe a birodalommal, egész pontosabban egy már életében legendává vált cet közel 50 évig küldte a tenger fenekére a hajókat és a tengerészeket a Boszporusz környékén, illetve a Márvány-tengerben. Nevet is kapott, ő volt Porfíriós, akinek elpusztítására maga a császár adott parancsot. A neve valószínűleg a császári bíbóra utalhat, mely utalhatott a cet színére épp úgy, mint annak erőkelőségére, hiszen a tenger uraként válhatott méltó ellenfele a bizánci császárnak. A hosszú ideig tartó rémuralma alatt válogatás nélkül támadt halász, kereskedő és hadihajókat. A tengerészek olyannyira féltek tőle, hogy a kereskedelem útvonalát is módosították azt szerint, hogy a cet hol bukkant fel. Minden próbálkozás kudarcot vallott a leküzdésére, hiába volt a császári ukáz. Aztán egyszer a beszámolók szerint a delfinek üldözése közben zátonyra futott a Szakária folyó torkolatánál, amit a környékbeliek azonnal kihasználtak, és a sárba ragadt vízielmőst megpróbálták baltával megölni. Ez a vastag zsírétege miatt nem ment, ezért kötelekkel partra vonszolták és ott vágták darabokra. Mindenki jól lakott belőle. A testhossza állítólag 13,7 méter volt. Az, hogy milyen cet lehetett, máig is vita tárgya. A méret alapján inkább a föld legnagyobb ragadozója az ámbrás cet lehetett, amely akár 50 tonnás súlyt is elérhet. Nem igazi bálna, hanem a delfinek nagyméretű rokona, vagyis fogas cet, amely a mélytengeri merüléshez és a zsákmányhoz szokott, főként óriás kalmárokként merül le akár 2-3 ezer méter mélyre is. Éppen ez az, ami miatt kétkednek ebben sokan, hiszen a Földközi-tenger azon segglyebb részén nem fordul elő. Annál inkább a karszányú delfin, amely kisebb hajókat tényleg el tud süllyeszteni, ha éppen ilyesmi szórakozásra adja a fejét, ahogy napjainkban egy Gibraltár környéki banda teszi. A testhossza viszont nem nagyobb 10 méternél, többnyire 6-8 méter. Ezzel a mérettel kétséges, hogy el tudna süllyeszteni egy hadigályát. A gyilkos orkák, vagyis karszányú delfinek ráadásul nem igazi sorozatgyilkosok, még nem jegyeztek fel olyan esetet, hogy vízben úszó emberet támadtak volna. Miután számos beszámoló született Porfíriósról, minden bizonnyal élhetett és pusztíthatott, csak azt nem tudjuk pontosan, mi is volt valójában. A zsébodáni szörny. Az előző példához hasonlít a következő sorozatgyilkosunk is, amely biztos, hogy volt és gyilkolt, csak máig sem tudjuk, hogy mi a fene volt. És messze a legrejtélyesebb történet a videóban felsoroltak között. A helyszín Franciaország az 1760-as években. Akkor az abszolútista monarchia egy olyan válságát élte, amely később a forradalomig vezetett. Éppen túl volt a 7 éves háborún, amelyet a történelem első világháborújának tekintenek, és amely katasztrofálisan végződött a franciák számára. Akkor dőlt el, hogy a tengerek ura egyben az első számú gyarmatbirodalom vezetője Anglia lesz. Franciaországra óriási pénzügyi terhet rótt a háború, amit adókkal igyekeztek továbbosztani, nem a kiváltságos rendek, hanem a polgárság és a parasztság kárára. A napkirály, vagyis 14. Lajos ragyogása már erősen megkopott, és ez az időszak volt a felvilágosodás kezdete. A vészjósó jelek sokassága közül kiemelkedett egy rejtélyes sorozatgyilkosság, amelynek máig sincs megfejtése. A dél-közép-franciaországi Gévaudan tartományban 1764 nyarán egy szarvasmarhákat legeltető fiatal pásztorlány találkozott egy fenyegetve közeledő fenevaddal, amely olyan volt, mint egy farkas, de mégsem az. A bikák felépésére eloldalgott az állat. Pár napra rá egy 14 éves pásztorlányt, név szerint Jeanne Boulét, halálra marcangolva találták, ő lett az első ismert áldozata a szörnynek. A máig fennmaradt temetési kivonatban úgy szerepelt, hogy a vadállat ölte meg, tehát valószínűleg a helyiek szerint nem ő volt az első. Aztán egyre több haláleset történt egymás után, minden esetben magányos férfiakra, nőkre és gyerekekre támadt.
Az áldozatait a fején és a nyakán harapta meg. Egy 1987-es tanulmány becslése szerint összesen 210 támadás történt, amelyből 113 volt halálos, az áldozatok közül 98-at részben megevett a szörnyek. Mert a mintázat, pontosabban a szimultán támadások száma alapján úgy tűnt, hogy párban vannak. Volt, hogy a támadás meghiúsult, például amikor egy parasztot a 7 gyermekével együtt támadott meg, az együtt maradó család végül csak elkergette az állatot. Természetesen az első számú gyanúsítottak a farkasok voltak, a királyi parancsra érkezett hivatásos vadászok neki is álltak kilőni őket, de akárhány és akármekkora nagy ordas is ejtettek el, a halálesetek nem akartak alábbhagyni. 1765. augusztusában egy 20 éves szolgálólány támadt meg a fenevad, ahogy társaival áthaladt egy kis hídon. Marie-Jeanne Vallée azonban Lara Croftot idéző ellentámadásban lendült, és láncsászult az állat mellkasába, amely el is menekült. A lányt el is nevezték Gévaudan Szűznek, Jeanne d'Arc után, feltételezve, hogy csak ártatlanul lehet ilyen sikerrel szembeszállni a gonoszszal. François Antoine, a király egyik fővadásza szeptemberben lőtt egy szokatlanul hatalmas farkast, amelyet a tanúk is a fenevadként azonosítottak. Nagy volt az öröm, a vadász megkapta a jutalmát, a farkas kitömve rémiszkedhette tovább mindhárom rend tagjait. Pár hónap csönd következett, és kezdte mindenki azt hinni, hogy tényleg a szörny került terítékre. Aztán 1766-ban újra beindult a gyilog. Sorra szedte áldozatait a feltűnően óvatosabbá vált fenevad. A király azonban hallani se akart arról, hogy még él a gyilkos, hiszen már mindenhol bejelentették a pusztulását, a korabeli sajtó is hallgatott a tragédiákról. A helyiek így magukra maradtak a szörnnyel. Végül egy helyi vadász, Jean Chastel volt az, aki véget vetett a rémálomnak 1767. júniusában. A hagyományok szerint ezüstgolyóval lőtte ki, de ezt nyilván nem tudjuk ellenőrizni. A tettem a nyári melegben gyorsan leromlott, a szemtanúk szerint dögletes bűzt árasztott és gyorsan el is kaparták. A Marennes királyi közjegyző által jegyzett boncolási jegyzőkönyv úgy írt, hogy bár farkasszerű, de mérete, alakja és vöröses szárgás színe különbözik azoktól. Több feltételezés is van persze. Valaki fiatal sörénékű oroszlán hímnek gondolta, egy másik elképzelés szerint csíkos hyéna volt, a leírt színe, erős feje, hosszú szőrű hátsikja és lejtős háta alapján. És jön a legmerészebb hipotézis, amely szerint gyilkolásra kiképzett kutyák szedték az áldozataikat, vagyis emberi sorozatgyilkos okolható a számos halálesetért. Rejtélyes történet. Sok irodalmi művet és filmet megihletett, és ihlet meg még napjainkban is. Én például a Farkasok Szövetsége című, amúgy nem rossz francia akciófilmben találkoztam először az esettel, és bár ott kissé franciáson elszabadult a fantázia, mert egy páncélba bújtatott oroszlán volt a gyilkos fegyvere. Az, hogy annyian leírták a támadások leírásától a boncolásig, hogy bár farkasszerű, de más volt, erős érnek tűnik a farkas teóriával szemben, hogy a nagy macska is kilőve. Vagyis legvalószínűbb, hogy egy vagy több nagy kutya, vagy talán tényleg hyéna lehetett. Gusztáv a krokodil. Jöjjenek az igazi született sorozatgyilkosok. Az első egy hüllő, amelynek a lehető legtermészetesebb zsákmánya minden gerinces, amely csak vízbe vagy csak annak partjára merészkedik. Ez az állat a krokodil, jelen esetben egész pontosan a nílusi krokodil. Patrice Faye, herpetológus nevezte el Gusztávnak azt a kb. 6 méter hosszú hatalmas krokodilt, amely a Tanganyika tó és a Ruzizi folyó környékét terrorizálta a 90-es évektől. A helyek szerint 200-300 ember tölt meg kb. 20 év alatt. A kutatók is redukálták a számot, szerintük csak 60 áldozata lehetett, mert szerintük ez idő alatt minden eltűnt szemét az ő számlájára írtak. Burundi az 1990-es években egészen 2005-ig az történetének legvészesebb időszakát élte, amelyet ugyanúgy a tuszik és hutuk közötti ellenségeskedés határozott meg, mint a szomszédos Ruandában. Több százezerre becsülik a polgárháború áldozatainak a számát. Akkor állt rá az emberek vadászatára egy hatalmas, feltetően akkor már körülbelül 60 éves krokodil. Talán a temetetlen holttestek kóstolása készítette étrendváltásra? Sose tudjuk meg, de logikus feltételezés lenne. Az biztos, hogy egy krokodil, amelyet könnyen fel tudtak ismerni a sérüléseiről és a nagyságáról, elkezdett emberre vadászni. A szörny hírhedtségét az is fokozta, hogy bár többen is próbálták elkapni, köztük a névadó herpetológus is, nem sikerült csapdába ejteni, mintha egy intelligens gonosz erővel szálltak volna szembe. Ami persze inkább legenda teremtő költői túlzás, de valóban hatékony embervadász lehetett. A
A krokodilok veszélyességét egy másik hírhedt eset is mutatja. 1945-ben az angolok Burma, ma Myanmar egy szigetét vették ostrom alá. A japánok hevesen védték Ramré szigetet, de kénytelen volt kb. 1000 katona a mangrove mocsarba visszavonulni. Egyes beszámolók szerint az éjszaka a legtöbb japánnal, vagyis több százzal a krokodilok végeztek, bár ezt a számot utóbb a történészek túlzásnak ítélték, az biztos, hogy sokat megettek közülük. Visszatérve Gustavhoz, még működése idején mozisztár lett belőle, 2007-ben készült egy meglehetősen ostoba hollywoodi horrorfilm róla. Lehet a gyenge kritikai fogadtatás miatt, vagy mert már túl nagy figyelem összpontosult rá, 2009-ben átkötődött a Uzizi folyóba. A további sorsáról annyit tudni, hogy 2019-ben a helyiek a haláláról számoltak be, de nem tudni kié a dicsőség, hogy kinek és mikor sikerült kilőni. De jelenleg már nem működik. Bár a krokodilok valóban okosabbak a legtöbb hüllőnél, annyira azért nem, hogy valódi stratégaként vívjanak háborút ellenünk. Egyszerűen az evolúciója olyannyira jól sikerült gyilkológépei, hogy nem is nagyon kellett változni a kialakulásuk óta eltelt cirka 100 millió évben. Ami elkapható, azt el is kapják, ami lehet akár ember is. Könnyen elképzelhető, hogy egy idő után az összes krokodil támadást, sőt még a vízbefuladásokat és Gusztával kötötték össze, de az nagyon valószínű, hogy jelentős számú áldozatot szedett, így az egyik leghatékonyabb sorozatgyilkos az listánkon. Panár-leopárd. Az emlősök közül a nagy macskák a legtökéletesebb ragadozók. Nem kötnek kompromisszumokat, nem alacsonyodnak le úgy a növényevősen, mint a kutya és medvefélék, náluk az étrend csak is a hús lehet. Félelmetes fejvezet és atlétikus testfelépítés, egyedülálló vadász intelligencia jellemzi őket. Az utóbbira a leopárdoknak kiváltképpen szüksége van, hiszen az egyik kedves zsákmánya a legokosabbak között van, a főemlősök. A majmok kemény ellenfelek tudnak lenni, összefogva hatékonyan tudnak ellenállni, a hímek hosszú szemfogai is tekintélyparancsolóak. A leopárdok ezért főleg elkódorgó kölykökre és nőstényekre támadnak. És ha majmokra vadászik, akkor miért ne vadászna emberre is? Vadászik. Az összes nagymacska közül a leopárd, vagy másik nevén párduc az, amely legkönnyebben áll rá az embervadászatra. Sőt, hogy az emberi települések elfoglalják a vadont, a leopárd az, amely leginkább alkalmazkodik ehhez. Elsősorban ugyan kóbormacskákra, kutyákra és háziállatokra vadásznak, de előfordulnak ember elleni támadások is. Ezen bevezető után talán nem meglepő, hogy a harmadik helyezettünk az állati sorozatgyilkosok között egy párduc, amelynek a neve Panár-leopárdként maradt fenn. India északi részén, az Uttarakhand hegyvidéken, a Kumaon régióban élt a 20. század elején. Körülbelül 400 ember ölt meg 3 év alatt, 1907 és 1910 között, ami félelmetesen magas szám. Ebben az időszakban kolera járvány dúlt a vidéken, rengeteg halottat éppen csak elkapartak a hozzátartozók. A ragadozók rákaptak a könnyen szerzett eledellre, és mint tudjuk, ha egy macska rákap valamiféle húsra, ahhoz ragaszkodni fog. Vagyis ha nincs hulla, jöhetnek az élők. A leopárd lavasságával és lopakodási képességeivel pedig az ember könnyű zsákmánynak számít. Valószínűleg a szóban forgó leopárd is így lett emberevővé. Merészségét mutatja, hogy nem a falvak környékén vadászolt, hanem éjszaka behatolt a házaba és úgy gyilkolt. Folyamatosan próbálták csapdával elejteni, de rendre elkerülte azokat. Nem csoda, hogy a helyiek gonosz szellemként tekintettek rá. A Panár-leopárd terrorhadjárata 1910-ig tartott, amikor is emberére talált. Ez az ember nem volt más, mint Jim Corbett, a vadász, aki kifejezetten emberevő nagymacskák elejtésére specializálódott. Egyben a nagymacskák védelmének nagy szószólója is volt. Annyira érdekes figura volt, hogy róla tervezek majd egy külön videót is készíteni. De visszatérve a leopárdhoz, Corbett leírta a könyvében, hogy életének legnagyobb és legveszélyesebb kihívása volt az állat elejtése. Több esetben is kérdéses volt, hogy igazából ki is vadászik kire, leopárd épp úgy be akarta cserkészni az angolt, ahogy az viszont. Végül egy élő kecskés csalival Corbett diadalmaskodott. Corbett úgy vélte, hogy az emberevőség kialakulásáért maga az ember is felelős. Annak, hogy nem megfelelően eltemetett tetemekből rakmározhattak a ragadozók, súlyos következményei lettek. Rászoktak az emberhúsra. Egy másik emberevő párducról írta, hogy az betört egy akolba, elsétált 40 kecske mellett, majd megölte és elhurcolta az alvó pásztorfiút. Vagyis kifejezetten emberre vadászott. Megvizsgált emberevő leopárdok döntő többsége egészséges hím volt, tehát nem a csökkent vadászképességük miatt váltak gyilkossá. A Panár-leopárd esete elég jól dokumentált, még ha a pontos számát az áldozatainak nem is tudjuk. A történet igaz.
A csampavát tigris. Minden idők legfélelmetesebb emberevője, aki egyedül vadászott, szintén egy indiai fenevad volt, ő volt a csampavát tigris. A brit gyarmati hatóságok szerint az áldozatainak száma 436 volt, ez a legmagasabb hitelesített szám, amely egyetlen állathoz kötődik. Az állat működése miatt konkrétan a régiók néptelenedtek el, annyira rettegtek tőle. A tigrisnek alapvetően nem az ember a fő zsákmányállata, nálunk nagyobb vadakra vadászik inkább, ha teheti. Éppen ezért váltak veszélyessé például Sundarbans mangrove mocsaraiban, ahol kevés nagyvad, viszont viszonylag sűrűn találkoznak halászó emberekkel. Észak-Indiában pedig a gyorsan terjedő mezőgazdasági területek és a lakosságszám emelkedése miatt növekedett meg a konfliktusok száma. Az itt élő emberevő tigrisek többnyire olyan egyedek, amelyek megsebesültek, nem képesek nagyobb zsákmányt ejteni, ezért kényszerülnek az azoknál jóval gyengébb emberek vadászatára. A csampavát tigris Nepálban kezdte a gyilkosságait az 1890-es évek végén, közel 200 halálesetért tartották felelősnek. A hajtóvadászat, amiben a hadsereget is bevonták, végül Észak-Indiába, a már emlegetett Kumaon tartományba száműzte, és ott folytatta a sorozatgyilkosságait. Egyáltalán nem félt az embertől, fényes nappal is támadott, teljes nyugalommal sétált a falvak utcáin. A régióban pánik lett úrrá, a falvak kiürültek. A terrornak itt is Jim Corbett vetett véget 1907-ben. Miután megölt egy fiatal nőt, sikerült gyorsan hajtóvadászatot szervezni és sarokba szorítani, majd lelőnie a tigrist. Corbett megvizsgálta, a rém egy idős nőstény volt számos sérüléssel, amely feltehetően egy vadászgólya okozhatott. 2 szemfoga is eltörött, ezért nem tudott nagy vadakra vadászni. Corbettet ez megerősítette a hitében, hogy az emberevővé válásért végső soron maga az ember a felelős, így az elkerülhető lenne. Az élményei hatására vált a nagymacskák védelmezőjévé, nem véletlen, hogy India első nemzeti parkját róla nevezték el. Csampavát tigrisének rémtettei szintén igazoltak, tehát valós a hatalmas és szinte elképzelhetetlenül magas száma az áldozatoknak. Miután jelenleg jóval kisebb területen él jóval kevesebb tigris, ilyen mértékű pusztítást már nem tudnak véghez vinni. A mostani protokoll szerint, ha egy tigris emberevővé válik, azonból befogják és állatkertbe szállítják, mert visszafordíthatatlannak tartják, ha már egyszer rászokott az ember húsra. John B. oroszlánjai. Azt láttuk, mi történik, ha egy csúcsragadozó sorozatgyilkossá válik. De mi van akkor, ha egy csapatnyi csúcsragadozó kezd el emberekre vadászni? Az a terror a hatványom. Ahogy az egyéni csúcsot egy tigris tartja, a csapatok bajnokságát az oroszlánok nyerték. Mondjuk nem véletlen, hiszen szemben a tigrissel az oroszlánok társasvadászok. John B. oroszlánfalkája 1932 és 1947 között működött Tanzániában, az áldozatai számát 1500 és 2000 fő közé teszik. Míg a tigrisek esetében többnyire sérülés vezetett emberevéshez, az oroszlánok esetében más volt az ok. Tanzánia akkor angol gyarmat volt. A hatóságok a legetetett háziállatok védelmére meg akarták akadályozni a marhapestis terjedését, ezért elkezdték írtani a vadkérőcöket. Ezek az oroszlánok fő zsákmányállatai. Eközben nőtt a népesség, és egyre több kisfalu alapult a térségben. Az oroszlánok váltottak, és egyszer rászoktak az emberhúsra, egyfajta kultúra, tanulási folyamat eredményeként. Feltetően egy domináns egyed jöhetett rá arra, hogy az ember nem is olyan félelmetes, hanem könnyen elejthető zsákmány, és a 15-20 fős falka átvette a szokást. Onnan nem volt megállás. Az oroszlán intelligens vadász, összetett folyamat, ahogy taktikáznak és kooperálnak egymással, és ezt most az ember ellen vetették be. Kitanulták a szokásainkat, és ahhoz alkalmazkodtak. 15 évig tartott a terror, ami nem egy generációnyi oroszlánt jelent, hiszen vadon kb. 12-15 évig élnek, vagyis a kölykök is megtanulták az embervadászatot. A helyiek úgy vélték, hogy boszorkányok és egyéb varázslófajták küldték rájuk a gonosz szellemeket, szinte megbénultak a félelemtől. Ezért sem voltak képesek sokáig hatékony ellenintézkedéseket tenni. A kunyhók nem voltak zárhatóak, az oroszlánok szintán csak besétáltak és kihurcolták őket onnan. George Rushby, brit vadász és természetvédő volt az, aki végül fel tudta számolni a falkát. Egyenként vadászta le őket hosszú hónapok alatt. Az elmondása szerint az oroszlánok rendkívül ravaszak voltak, kiismerték az emberi ellenfelüket. Nem volt könnyű feladata levadászásuk. Az eset szinte minden bizonyossággal megtörtént, és így.
Az áldozatok pontos számát a dokumentációk hiánya miatt nem tudjuk, de reális ez a becsült magas szám, hiszen 15 év állt az oroszlánok rendelkezésére, amely idő alatt kifejezetten az emberekre vadásztak. Azt, hogy miért váltak emberevővé, nem a gonosz mágia eredménye, hanem az emberi butasság, vagyis az oktalan beavatkozásunk a természet rendjébe. Elértünk a lista végére. A félelmetes gyilkosok sorából mindössze egy faj maradt ki, mindközül a legveszélyesebb az emberre. Ez pedig nem más, mint maga az ember. Csampavad tigrise és Dzsombé oroszlánjai, Kismiskák Pol Pothoz, Sztálinhoz, Hitlerhez, illetve rajtuk kívül mindazon vezetőkhöz képest, akiknek szavára milliók pusztultak és pusztulnak el ma is. Sok van, mint veszedelmes, de az embernél nincs veszedelmesebb. Ha tetszett a videó, bátran iratkozz föl, nem mindig ilyen horrorisztikus a téma, vannak itt cuki állatokról szóló videók is, úgyhogy kövess!